És kérlek téged, drága férjem, hogy gyere és mutassuk be a könyvet. Nem tudom, hogy van-e esetleg valami introunk, bevágásunk a Pax TV-ről. A Pax TV-n reggel 9:30-kor és este 9:30-kor is ismétlésben folyamatosan megy most is ez a sorozat még, ami ebből a könyvből készült, a TBN TV Társaság készítette, és abban az áldott lehetőségben volt részünk, hogy magyaríthattuk, és most a Pax TV-n is követhető a sorozat, úgyhogy ha van lehetőségünk, akkor nézzünk is bele egy picit. Még azt nyit mondanék, hogy én is nagy szeretettel köszöntelek titeket. Egy külön áldás is csoda, hogy itt vagytok. A ma reggeli Joseph Prince appben, Gospel Partner appben az áhítat az arról szól, hogy ne becsüljük alá a kicsin kezdetet. Hányan olvastátok? Mert az Úr nagyjá teszi azokat is, azt a dolgot is, úgyhogy én nagyon hálás vagyok értetek. És ezért a kicsin kezdetére, amit a könyvekkel 10 évvel ezelőtt elkezdtünk, mert ugye lassan, de biztosan az Úr épít is, az Úr növeszti a gyülekezetet. És megmondom, a szívünk vágya az lett volna, hogy magát személyesen Pásztor Prince hívjuk el erre a könyv bemutatóra nektek, hogy ő dedikálja a drága áldott szeretett magyar tesóknak az 5. megjelent könyvet, és azt gondolom, hogy számomra legalábbis, de úgy hallom a Palinak is a szavaiból, ez az egyik legmeghatározóbb könyv. Nyilván ugye az uralkodásra rendelve az egy más szempont volt meghatározó, mert a doktrinális, a teológiai alapjait, pont azokat a kérdéseket, amire rákérdeztünk, hogy de miért is? De hogy is van? De biztos, hogy úgy van? Hogy azokat rakta helyre. De onnantól kezdve, hogy átléptünk, és doktrinálisan ez így nagyjából megvolt, hogy az Ószövetség nem az Új Szövetség, az Isten néha nem haragszik, néha haragszik, nem, nincs ilyen, hanem hogy csak jó. Onnantól kezdve, hogy ezeket hogy éljük meg az életünkben, a családi életünkben, a gyermeknevelésünkben, a gyülekezeti életünkben. Erre a kulcsot igazából ez a könyv adja meg. Szóval én szeretem volna, a szívünk vágya az volt, és az Úr adja meg, hogy személyesen is eljön Pásztor Prince is, de ne becsüljétek le a kicsin kezdetet, mert egy könyvben a szerző maga jön el. A szerző maga lép be, és ül le a te szobádba, a te asztalodhoz, a te kanapédon mellét, és elmondja összeszedetten a szívének a legnagyobb, legmélyebb kijelentéseit, amit az Úrtól vett át. Úgyhogy így ajánljuk a szívünktől, a szívetekhez ezt a könyvet, és ha nem is személyesen, de egy-két videó üzeneten keresztül azért megpróbáltuk elhozni a Pásztor Prince-t is számotokra. Úgyhogy kezdődjön a vetítés. Olyan az életed, mint egy egyensúlyozó művésznek. Család, munka, számlák, határidők, időpontok, teendők, listák. Úgy érzed, hogy bármelyik pillanatban leeshet az egyik tányér? Nos, mit szólsz, ha azt mondom, hogy abba hagyhatod a zsonglőrködést, az aggódást, és egyszerűen elengedheted? Túl jó, hogy igaz legyen? Nem az. Mert van valaki, aki kész beállni a te helyedre, és átvenni ezeket tőled. És ő sokkal jobb abban, hogy gondoskodjon rólad. Üdv! Joseph Prince vagyok. Készen állsz arra, hogy fellélegezz, kiegyenesedj, és szabadabban élj? Jó hírem van. Istennel az oldaladon elengedheted a gondjaidat. A világ nagy része kívülről igyekszik rendbehozni az életét, az új Engedelésé című könyvemben viszont gyakorlati útmutatást vehetsz arra, hogyan hozd rendbe az életed belülről, kifelé, hogy pozitív változást láss a külső körülményeidben is. Remélem velem tartasz ma. Aggódásmentes, stresszmentes és egészséges életet élhetsz. Elengedheted, hogy élj. Rohanó világban élünk. Minden nap egy versenyfutás, vég nélküli teendőkkel, kötelességekkel és akadályokkal. A stressz megvisel. Minél jobban próbálkozunk, annál nehezebb lépést tartani.
De mi lenne, ha mindezt elengedhetnénk? Megszabadulva a félelemtől és az aggódástól. Mert nem úgy vagyunk tervezve, hogy stresszes életet éljünk. De most már megkönnyebbülve járhatsz, fellélegezhetsz, és boldogabban élhetsz. Amint felfedezed, hogyan engedd el mindezt, és élj. No, hát ez nagyon frappáns intro után. Térjünk rá arra, hogy mi is a könyv alapvetése. Mi a fő üzenet ebben az 5. könyvben? Pastor Prince úgy fogalmazta meg, a TB-en volt vele egy ilyen interjú, hogy a könyvnek az alapvetése az, hogy meg kell térnünk. De nem pontosan úgy, ahogy automatikusan gondolnánk, a gondolkozásmódunkat kell megváltoztatnunk. Ez a megtérésnek a bibliai jelentése. Másképp kell elkezdenünk gondolkozni, nem az aggódás, nem a félelem, nem a stressz, hanem az Istennek a szeretetének a szempontjából. El kell engednünk, és engednünk kell, hogy Isten az legyen, aki ő valójában. Aki szeret minket, aki velünk van, aki az oldalunkon áll. És nagyon érdekes volt, Pastor Prince elmesél egy ilyen belső látást, egy belső képet, amit kapott, pont ennek a kijelentésnek az illusztrálására, és hát az úr meg is erősítette neki az Zakariás 4.12-ben, hogy egy aranycsövet látott, amin keresztül folyt az Istennek az ellátása, akinek gyógyulásra volt szükség, az életerő, az egészség, akinek anyagi szempontból volt szüksége. Azon keresztül az Istennek a kenete, az Istennek az ellátása az folyt, és árad bőségesen. Nem az Isten ellátása szűnt meg, hanem a Golgotai befejezett megváltás óta minden elérhető az embernek. A kérdés az, és ez a könyv ez egy nagyon praktikus, nagyon gyakorlati könyv, hogy de akkor miért nem látjuk azt az életünknek a különböző területein. És az egyszerű válasz az, mert nem engedjük el, hanem pont azt a képet látta, mint hogy egy ilyen slag, egy tömlőből, ez az aranycső, az ember megfogja és elszorítja. Az aggódás által, a stresszelés által. És odáig jön, el is mesélt egy vicces történetet, hogy emlékeztek, mikor gyerekek voltak az iskolában, és a kertész locsolta volna az iskolában az udvart, hogy mindig ráléptek a csőre, a kertész megnézte, hogy miért nem jön belőle az ellátás. Miért nem jön belőle a víz. És amikor pont belenézett, hogy ők el voltak bújva, akkor levették a lábukat a csőről, akkor jött az ellátás. Pont így vagyunk az angodalmaskodással. Elszorítjuk az Isten ellátását az életünkbe. Igen, és ez egy nagyon izgalmas felütés és alapvetés, ami a fő üzenet, ugye, hogy Istennek az ellátása szakadatlanul és szüntelenül árad a golgotai megváltás miatt minden elérhető számunkra, de hogy az egyetlen dolog, ami miatt ezt nem tapasztaljuk, hogy az aggodalmaskodással elszorítjuk az összeköttetést. És ez teljesen más megközelítés, mint amit az életmódvezetési könyvek adnak nekünk arra, hogy hogyan éljünk stresszmentesen, vagy hogyan legyünk sikeresek. És teljesen eltér attól is, amit a vallásos tanítások adnak számunkra, mert az ilyen életmódvezetési könyvekben ugye biztos, hogy kapnánk 5-10 nem tudom hány lépést, ami arra fókuszálna, hogy csináljuk meg ezt, és jobbítsunk magunkon, és tegyük ezt, meg azt, meg amazt. És ez teljesen ellentétes ez a könyv ezzel, mert ez a könyv nem önközpontú, és nem ránk mutat, hanem nagyon szeretem Prince Pastor könyveiben és tanításaiban, hogy kivétel nélkül mindig Jézus Krisztusra mutat, és Krisztus központú. Tehát nem arról van szó, hogy mi mit kell megtegyünk, hanem teljes egészében arról fog szólni, és arra szól ez a könyv is, hogy ő mit tett megértünk. És a vallásos tanításokban is ugye hajlamosak azt tanítani nekünk, és azt hallhatjuk, ha nem a megfelelő dolgokat hallgatjuk, amire szintén sokszor lesz ebben a könyvben, hogy el akarunk kérni valamit Istentől, akkor most el kell kezdenünk imádkozni, vagy akkor most ki kell böjtölnünk bizonyos dolgokat. És Prince Pastor felhívja tényleg arra a figyelmet a Biblia üzenetére, hogy ez egyáltalán nem így van, mert Isten az Úr Jézus Krisztus által már gondoskodott mindenről, úgyhogy egyetlen dolog van, amire szükségünk van, és amit tennünk kell, hogy mi elengedjük. És a
következő, ami a könyvben egy nagyon jól átjárt motívum, az a Máté evangéliumának a 6. fejezetéből tanít minket Prince Pásztor. Arról, hogy ne aggodalmaskodjunk, hogy mennyire fontos ugye az, hogy elengedjük a dolgokat, és aggodalommentes életet éljünk. Ugye ebben az ige szakaszban, hogyha a Máté 6. a hegyi beszédnek ezt a vonatkozó részét olvassuk, azt látjuk, hogy 3-szor is felhívja az Úr Jézus Krisztus a figyelmünket arra a szavaiban, hogy ne aggodalmaskodjunk a holnap felől, ne aggodalmaskodjunk a felől, hogy miből ruházkodunk, hogy mit eszünk, ne kérdezgessük ezeket a dolgokat. És ugye ez egy elég nagy hangsúly, és amire fejezeteken keresztül taglalja ezt a könyv is, hogy ez megadja tulajdonképpen az a kijelentés, amit Prince Pásztor kapott ezekből a versekből, a minőségi életnek a titkát, mert sokkal több a minőségi élet az evésnél és az ívásnál. Isten királysága nem az evésről és az ívásról szól, hanem tényleg az aggodalommentes, stresszmentes életről. És ami nekem nagyon tetszik még ebben a könyvben, hogy nem pusztán arra bátorít minket az Úr Prince Pásztoron keresztül, hogy ne aggodalmaskodjunk, hanem ad nekünk gyakorlati útmutatást arra nézve, hogy hogyan ne aggodalmaskodjunk. Mert ugye ez egy jó bátorítás, hogy ne aggodalmaskodjunk. De az első kérdés, ami felmerül bennünk, hogy de hát hogyan? Mert az emberi természetnek ez az egyik legnehezebb dolog. Ez az, az egyetlen, ami szükséges, de ez az, ami az emberi természetünkkel ellentétes, szülőként, felelős pozícióban levő vezetőként mindannyiunknak megvannak a kihívásai, és a könyv nagyon sokat tanít arra, hogy hogyan tegyük meg mindezt. Ennek az egyik legalapvetőbb verzió az igazságtudat. Ezzel foglalkozik a könyv nagyon sokszor, de Pásztor Prince-nek az alapvető kijelentései az, ami ráadásul egy ajándék. Az 59. oldalról az igazság egy ajándék fejezetből olvasok egy részt. A tudat, hogy igaz vagy Krisztusban, adja meg neked ezt a bizonyságot, ami ahhoz szükséges, hogy átengedd a gondjaidat, aggodalmaidat és félelmeidet az Úrnak. Az a tudat, hogy az Isten ajándékba adta neked az igazság ajándékát is. Nyilvánvalóan Pásztor Prince-től nem eltérő, nem szokatlan módon ez az igéket is hozza. Róma 5.17. Mert ha egynek az elbukása miatt uralkodott a halál az egy ember által, akkor sokkal inkább igaz, hogy azok, akik a kegyelem bőségében és az igazság ajándékában részesülnek, uralkodni fognak az életben az egy Jézus Krisztus által. 2 Korintus 5.21. Mert azt, jelesül Jézust, aki bűnt nem ismert, bűnné tette értünk, hogy mi Isten igazsággal legyünk ő benne. Ez az egyik legalapvetőbb kijelentés, hogy mi Isten igazsága vagyunk, hogy mi rendben vagyunk Istennel. És nekem nagyon tetszik az a gondolat, vérlázító, főleg vallásos háttérrel, vallásos gondolkozása, hogy amikor pont, hogy nem úgy viselkedsz, pont, hogy nem úgy érzel, pont, hogy nem azok a gondolataid, és nem azok a reakcióid és a cselekedeteid, akkor vald meg, hogy Isten igazsága vagy, mert akkor van hitből. Mert mikor akkor vallod meg, hogy Isten igazsága vagy, mikor minden flottul megy, az nem hit. Pedig az igazság az a hitből van. A hitnek a megragadása által vagy te az igazság ajándékának a birtokosa. Egyszer és mindenkorra. Mert ahogy Jézus semmi bűn nem követett el, és mégis bűnné tette az Isten, úgy vagyunk mi az ő igazsága Jézus Krisztus által. Ámen. Így az elengedés, ez tényleg elsődlegesen elengedhetetlen az is, hogy elengedhetetlen az elengedéshez, hogy az Úr Jézus Krisztus igazságára összpontosítsunk. Tudva, hogy igazak vagyunk, ez egy alapot ad nekünk ahhoz, hogy el tudjunk engedni, és át tudjuk adni a terheket, a gondokat, ami szerető ellátó Istenünknek. Egy másik ilyen nagyon fontos eszköz, ami teljes fejezeten keresztül tár fel nekünk Prince Pásztor a könyvében, az az igének a hallgatása. És ez egy csodálatos kincs, a prédikáció hallgatás, és amire a Biblia bátorít tényleg, hogy a legfontosabb és az egyetlen szükséges dolog leülni Jézus lábához, és hallgatni az ő beszédét. És ezt priorizálni minden felett. És
ki lesz fejtve nagyon sok igeversben is. Én nagyon ajánlom, hogy olvasgassátok tényleg ezt a fejezetet. Nagyon bátorító tényleg, ahogy beállhatunk Isten igéjének, beülhetünk Jézus lábaihoz, és hagyhatjuk, hogy átmosson minket tényleg az ige hirdetésnek a folyama. És Prince Pásztor is felhívja azokra az új szövetségi igazságokra a figyelmet, igékből fogja levezetni és kibontani ebben a könyvében, hogy hogyan lesz ez igazán életté számunkra, mert a hit az hallásból van. De nem pusztán hallásból, hogy egyszer hallottunk egy igazságot, hanem folyamatos hallgatásból, az eredeti igeidő alapján. Prince Pásztor szereti az eredeti igeidőket is feltárni, és ezeket is mély kijelentésekkel megalapozni. Az eredeti igeidők alapján is, az igékből is azt látjuk, hogy a folyamatos hallgatás az, a hallgatás és a hallgatás, ami változást hoz az életünkben. Nem az egyszeri információszintű hallás, hanem a prédikációknak, az igehirdetésnek, Krisztus beszédének a hallása, hallgatása hitet ébreszt és csodákat hoz. És amit még nagyon szeretek Prince Pásztor könyveiben, hogy minden ilyen igazság, amit feltár előttünk, bizonyságok záporával van alátámasztva. Fogtok olvasni bizonyságokat arról, a legtöbb úgy kezdődik, hogy és szüntelenül megállás nélkül éjjel-nappal hallgattam a prédikált igét. Hallgattam az üzenetet, és hallgattam éjjel, és hallgattam nappal. És aztán olvassuk, hogy milyen csodák történnek meg az emberek életében. Hadd szóljon, ha ebből a részben a Pásztor Prince magyar hangján, ha már a sorozatban nekem jutott az a megtiszteltetés az ő saját szavaival a könyvből, a 209. oldal. Isten a hit hallása által tesz csodákat. Talán azt gondolod magadban, hogyan lehetséges csodát megtapasztalni egyszerűen azáltal, hogy hallgatok. A kérdésre úgy szeretnék válaszolni, hogy felteszek egy kérdést Isten igéjéből. Galata 3, 2 és az 5. vers. Csak azt akarom megtudni tőletek, a törvény cselekedeteiből kaptátok-e a szellemet, vagy a hit hallásából? Annak okáért, aki a szellemet szolgáltatja nektek, és csodákat tesz közöttetek, a törvény cselekedeteiből, vagy a hit hallásából cselekszi-e ezt? Ugye ez még nem Pásztor Prince szavai voltak, hanem Pál apostoli. De most jönnek Pásztor Prince szavai. Ha megnézed az eredeti görög szövegben, az 5. versben a szolgáltatja és a tesz szavakat, tehát szolgáltatja a szellemet, és hatalmas dolgokat, csodákat tesz közöttetek, látni fogod, hogy jelen időben vannak, ami azt jelenti, hogy ezek a cselekedetek folyamatosan történnek. Vagyis így is lehet olvasni ezt a verset. Aki folyamatosan a szellemet szolgáltatja nektek, és folyamatosan csodákat tesz közöttetek, a törvény cselekedeteiből vagy a hit hallásából cselekszi-e ezt? Milyen nagyszerű gondolat. Milyen nagyszerű ebben a tudatban ébredni minden reggel, hogy Isten folyamatosan ellát minket a Szent Szellemmel, és folyamatosan csodákat tesz közöttünk, és mindez nem a törvény megcselekvése, hanem a hit hallása által. Ámen. Egy további csodálatos eszközt is kapunk a könyvben, az pedig az igén való elmélkedés. És hogyha láttátok a Pax TV sorozatot, nagyon szép példákkal illusztrálja is ezt nekünk Prince Pásztor, a kérődzéssel, és ahogy a szarvasmarha is tényleg, ahogy kérődzik, egy jól megrágja és jól kinyeri az összes táplálékot egy igazságból, egy isteni ígéretből, hogy ugyanígy elhív az Úr is minket arra, hogy egy-egy ígéretből a maximumot kinyerjük, feldolgozzuk, és tényleg igei módon meditálva és elmélkedve hagyjuk, hogy beépüljön és megváltoztassa az életünket. Van erről valami videónk? Igen, van videónk is. De jó. És nagyon fontos a könyvben is visszajön, hogy összekapcsolja a kérődzést, a meditálást, az elmélkedést, hogy egyrészt ugye a szarvasmarhát, vagy a kérődző állatokat hozza fel a Pásztor Prince is, de ugye ennek a következménye az lesz, hogy olyanok leszünk, mint a folyó mellé ültetett fák. Úgyhogy nézzük meg is ebből egy bejátszást. Mintha az Úr azért hozott volna ide, hogy szó szerint láthassam magam a folyók mellé ültetett áldott emberként.
Utunk során felmentünk az Árbel hegyre is, ami Galilea egyik legmagasabb hegysége. A pásztoraimmal úgy döntöttünk, hogy elég macsok vagyunk ahhoz, hogy a hegy meredek oldalán jöjjünk le, ahogy ezt a fotón is látható, a turisták számára kijelölt út helyett. Nem vagyok biztos benne, hogy ez olyan jó ötlet volt, mert másnap mozdulni sem bírtunk. Olyan izomlázunk volt mindazokban az izmokban, amiket soha korábban nem használtunk. De amint ott sétáltunk lefelé, hiszem, hogy az Úr isteni időzítése volt számomra, hogy feltárjon valamit, amiről már szólt hozzám korábban. A meredek lejtő közepén egy hatalmas barlangra bukkantunk, és láss csodát, egy tehén volt benne. Nem tudom, hogyan jutott oda, de ott ült nyugodtan, és csak rágott, és rágott, és rágott, és rágott. Hirtelen rájöttem, hogy ez az emelkedésnek a képe. Ez a videó erről a tehénről készült az Árbel hegyen. Tudod, a tehén, akárcsak a juh és a kecske kérődző állat. Ez azt jelenti, hogy úgy veszi fel a tápanyagokat a növényi eredetű ételekből, hogy lebontja a táplálékokat a különleges 4 rekeszes gyomrában. A kérődző szó angolul megfelelő a latin ruminare szóból származik, aminek a jelentése újra rágni. Egy egészséges tehén napi 8 órát tölt azzal, hogy felhozza és újra rágja a táplálékot. Szeretném, hogy meglásd, hogy az elmélkedés nagyon hasonlít a kérődzéshez. Miután elolvastuk Isten igéjét, újból fel tudjuk hozni és újra rágni azt. Napközben mindig csurran cseppen egy kis fölös idő, amíg várunk valakire, ebédszünetünk van, sorban állunk, vagy forgalmi dugóban ragadunk. Ezek tökéletes idők arra, hogy újra rágjuk azokat az igéket, amik táplálnak minket, mint a 23. Zsoltár, ami azt mondja, az Úr az én pásztorom, nem szűkölködöm. Vagy a 91-es Zsoltár azt mondja, ha ezren esnek is el melletted, és 10 000 jobbod felől téged, akkor sem ér el.